Üdvözlök mindenkit, a mai videó témája álom és rémálom, hogyan is néz ki egy narcisztikus kapcsolat. Sokan beszélnek az emberek narcisztikus párkapcsolatról, hogy elszenvedői voltak egy ilyen narcisztikus bántalmazásnak, de viszont sok esetben az elmesélt történeteken már látható, hogy hát itt nem egészen narcisztikus bántalmazásról beszélt az illető. A mai videó az arra hivatott, hogy bemutassa, hogyan is néz ki egy klasszikus narcisztikus bántalmazás, tehát milyen specifikus mintázatokat figyelhetünk meg narcisztikus személyiségzavarnál, tehát patológiás narcisztikusnál. A narcisztikus kapcsolatok összetett, de szerintem nagyon is jól felismerhető dinamikát hordoznak magukban, tehát megvannak a specifikus minták, amiket úgy gondolom, hogy be lehet azonosítani párkapcsolaton belül. Egy narcisztikus kapcsolatban az egyik fél, természetesen ez a narcisztikus, az szisztematikusan alárendeli, kihasználja, bántalmazza az áldozatot. Az ilyen kapcsolatokban a narcisztikus viselkedésnek a széles spektrumát figyelhetjük meg, ezeket tapasztalhatjuk, ideértve a kontrollt, manipuláció különböző formáit, leértékelést, eldobást, hooveringet. Narcisztikusnál érzelmi bántalmazásra gondolok, egy klasszikus narcisztikusra nem jellemző a fizikai erőszak, a fizikai bántalmazás. Narcisztikus kapcsolatokra nagyon fontos, hogy jellemző patológiás narcisztikus kapcsolatokra ciklikusság 4 fő fázisra hozható, tehát itt van nekünk az idealizáció, ott van a leértékelés, ott van az eldobás, és ott van a visszaporszívózás, a hoovering. Az alábbiakban pedig akkor részletesen ismertetem a narcisztikus kapcsolatok főbb jellegzetességét. Mindenképpen beszélnünk kell a kontroll szerepéről, tehát a narcisztikus személyek, azok mindig igyekeznek teljes kontrollt gyakorolni a partnerük felett, megnyilvánulhat az áldozat életének minden területének, aspektusának az ellenőrzésében, beleértve a baráti, családi kapcsolataikat, karrierüket, de mindennapi élet döntéseket is. A narcisztikusoknak a mindene a kontroll. Miért? Azért, mert belül rendkívül instabil, bizonytalan, a kontrollal kompenzálja, hogy mindent irányítani akar, így ezzel azt érje el, hogy valamivel tehát egy biztonságosabb teret tud magának kreálni, amivel oldja az állandósult szorongását. Beszélek egy kicsit a manipulációról, tehát a narcisztikusok, mint tudjuk, rendkívül ügyes manipulátorok, akik különböző technikákat alkalmaznak, hogy irányítsák, és ezzel is befolyásolják az áldozataikat. Ezek közé mi az, ami tartozik, mi az, amit megfigyelhetünk, hazugságok, félrevezetés, háromszögezés, érzelmi és pszichológiai manipulációknak a sokszínűsége. Nagyon fontos rész jön patológiánál, párkapcsolati ciklikusságról beszélhetünk, 4 fő ciklus van. Első ciklus idealizáció, tehát a narcisztikus kapcsolatoknak a kezdetén a narcisztikus az idealizálja a partnerét, szerelembombázza, ez a szakasz tele van bógokkal, figyelemmel, intenzív érzelmekkel. Az áldozat ebben a szakaszban úgy érzi, hogy megtalálta az ideális partnert, a tökéletest, a szőke herceget a fehér lovon, tehát azt érzed, hogy olyat találtál, mint még soha. Olyan szintű egyezést tapasztalhatsz ebben a szakaszban, totális szintű egyezést, amilyet még korábban soha senkivel, kivéve, ha az elődje az nem narcisztikus volt. A narcisztikus ugyanez mi az, amit csinál? Tükröz a partnerének a legmélyebb vágyait, visszatükrözi, tehát mindent, amit elmondtál neki a vágyaidról, a legmélyebb álmaidról, a hobbiaidról, ezeket mind visszatükrözi neked, ezért aztán ennek hatására te úgy érzed, mintha megtaláltad volna a másik feled, hiszen hát mindenben olyan, mint te. Mindenben megegyeztek, közös világnézet, közös hobbik, minden közös. És a boldogságtól madarat lehetne veled fogatni. A mennyekben jársz a szerelembombázás az idealizáció szakaszában. Menjünk tovább a következő szakaszra, ez a leértékelés fázisa. Kapcsolat előre haladtával a narcisztikus azt kezdi meglátni a partnerének a valódi személyét, ez pedig nem egyezik meg a fejében létrehozott idealizált eszményi képpel, ezért aztán elkezdi kritizálni és leértékelni a partnerét. A korábban idealizált tulajdonságaidat most negatív színben tünteti fel, semmi sem tűnik elég jónak neki. Ez a fázis ez rendkívül romboló, nagyon destruktív hatással van az áldozat önértékelésére,
hogy miért csinálja ezt egy narcisztikus, majd a videó végére ide beteszem szokásos helyre azokat a kis ajánlott videókat, amik specifikusan ezzel foglalkoznak. Ebben a videóban nem akarom most magam ismételni, mert ennek a videónak most az a lényege, hogy a ciklusokat, ezeket a párkapcsolati ciklikusságot te tökéletesen átlásd. Megyek a következő szakaszra, ciklusra. Eldobás. Tehát miután a narcisztikus teljesen leértékelte a partnerét, megfigyelhető, hogy nagyon, tehát egy ilyen így csettintéssel vett véget a kapcsolatnak, tehát az áldozatot eldobja, gyakran bármilyen előzetes figyelmeztetés nélkül. Ez a szakasz, ez rendkívül fájdalmas, mivel az áldozat nagyon hirtelen és váratlanul kerül ki a kapcsolatból. Megyek a következő szakaszra, mert itt nincs vége patológiánál. 4-es. Hoovering, visszaporszívózás. A narcisztikusok nagyon gyakran visszatérnek az áldozathoz egy idő után. Most, hogy mennyi idő után, ezt nem lehet megmondani, hetek, hónapok, akár hosszú évek. Különböző módszerekkel próbálja újra bevonni egykori partnerét a kapcsolatba, visszarángatni. Ez a hoovering, visszaporszívózás. Tele van ez a szakasz ismét bókokkal, figyelemmel, próbálja minden áron visszacsalogatni az áldozatot, hogy újrainduljon a ciklus. Ha az áldozat beadja a derekát, a ciklus újraindul. Viszont ami megfigyelhető, hogy minden ciklus sokkal rövidebb. Tehát minél több sikeres hooveringet tud végrehajtani egy patológiás narcisztikus, annál gyorsabban fognak a ciklusok végbe menni. Tehát azt figyelheted meg, hogy minden egyes sikeres visszaporszívózásnál, ha beadod a derekadat, a ciklusok azok rövidülnek. Bántalmazás. A narcisztikus bántalmazás lehet verbális, érzelmi, pszichológiai, fizikai, az nem jellemző. Az ilyen bántalmazásoknak a célja az áldozat önbizalmának, önértékelésének a teljes megsemmisítése, hogy a narcisztikus fenntarthassa a 100%-os kontrollt. Ugyanis a tökéletes kontrollt csak és kizárólag egy izolált áldozaton lehet gyakorolni, aki mellett már nincsenek barátok, már nincs ott a család, nincs ott senki, csak egymaga. A narcisztikus sok esetben megfigyelhető, teljesen izolálja áldozatát, mindenkit elmar az áldozat körül. Nagyon sokféle történetet olvashatunk. És sok történetet olvasva látható, hogy nem igazán kapcsolódik a klasszikus narcisztikus bántalmazáshoz. De akkor hogyan is néz neki egy olyan történet, amit ha elolvasunk, akkor kirajzolódna, hogy hát igen, itt nagy valószínűséggel egy narcisztikus abúzust elszenvedőnek az írását olvashatjuk. Hogyan néz neki akkor ez a kis írás? Hát valahogy így. Eleinte úgy tűnt, hogy megtaláltam az ideális partnert. Minden figyelmet rám irányított, csodálatos bókokat kaptam tőle. Úgy éreztem, hogy én vagyok a világ közepe. Ez ugye a kezdeti szakasz, az idealizáció. Minden az áldozatról szól. Itt az áldozat ebben a szakaszban úgy érzi, hogy még soha az életében nem volt ilyen boldog senkivel. Idealizálás, szerelembombázás. Menjünk a következő szakaszra. Mi az, amit itt olvashatnánk? Ahogy múlt az idő, múltak a hónapok, a kapcsolatunk egyre komolyabbá vált, viszont már megfigyelhettem apró változásokat, majd az apró változások, azok egyre nagyobbak lettek. Tehát a partnerem itt már egyre gyakrabban elkezdett kritizálni, legyen szó az öltözködésemről, frizurámról, hobbiaimról, barátaimról, munkámról. Megfigyelhető, hogy ez a leértékelés szakasza volt, ahol hirtelen, ami korábban jó volt, itt már nem jó. Bármit csinál az áldozat, az nem volt jó. Narcisztikusnak itt minden rossz. Nem lehet megfelelni. De megfigyelhető, hogy amiket kezdetben az idealizációnál jónak talált egy narcisztikus, itt már nem találja jónak. Menjünk tovább. Egy idő után már nem voltak barátaim, mert a partnerem az mindig talált valami kifogást, hogy miért nem szabadna velük találkoznom, miért vannak rám rossz hatással. Teljes kontroll alatt tartott, minden döntést ő hozott meg helyettem. Ez az irányítás
és izoláció része volt a bántalmazásnak. Sok esetben, mint már elmondtam, a narcisztikusok teljesen kisajátítják áldozataikat, még a pénzügyeket is átveszik, hiszen pontosan tudják, hogy a pénzügyeknek a kontrollálása, tehát ennek a megszerzése és megtartása az jelentős lépés az áldozat teljes kisajátítására, irányítására. Menjünk tovább a kis történetben. A kapcsolatunk végül nagyon hirtelen ért véget. Egyszerűen közölte, hogy vége, és eldobott. Teljesen összeomlottam, úgy éreztem, hogy elvesztettem egykori önmagam, elvesztettem az életem értelmét. A narcisztikus eldobja a partnerét, mint egy zsebkendőt. Viszont itt még nincs vége az egésznek patológiánál. Menjünk tovább a történetben. Egy idő után azonban visszatért. Újra bókolt nekem, figyelmes volt, megpróbált visszahódítani, és azt mondta, hogy most minden más lesz. Ez a visszaporszívózás fázisa volt, ahol ismét elhitette velem, hogy ő megváltozott, és hogy érdemes újra kezdeni az egészet, mi ikerlángok vagyunk, egymásnak teremtett minket az univerzum, tehát ebben a szakaszban leígéri a csillagokat és az égről, nagy fogadkozások, megbánások is megfigyelhetőek ebben a szakaszban, future faking, jövőszínlelés. Majd ha te beadtad a derekad, megfigyelhető, hogy az egész kezdődik, minden kezdődik előről. Az ígéretekből, a future fakingből, a jövőszínlelésből semmi nem lesz. Minél több sikeres visszaporzívózás van egy eldobás után, a ciklusok, mint már elmondtam, annál inkább rövidebbek lesznek. A narcisztikus kapcsolatok jellegzetessége, hogy hiába fogadod vissza 1223-szor is, mindig ugyanaz a ciklikusság figyelhető meg kezeletlen patológiánál. Mindenkivel ez megy végbe, tehát nem csak veled, a jó Istennel is ugyanezt a ciklust járná végig. Röviden és tömören így néz ki egy klasszikus, narcisztikus párkapcsolati dinamika. Patológiás narcisztikus kapcsolat összessége idealizálás, leértékelés, eldobás és a visszaporszívózás ciklikussága, valamint kontroll, manipulációk különféle formája párkapcsolatban megfigyelhető a kapcsolaton belül, megkérdőjelezhetetlenség, ugyanis a narcisztikus, mint tudjuk, az egy hamis énnel rendelkezik, ő mindent jobban tud mindenkinél, tévedhetetlen, továbbá megfigyelhető, hogy mindig áldozatnak állítja be magát, tehát nem tud felelősséget vállalni semmiért, mindig a külsős tényezőkre hárít mindent, őt az összes kapcsolatában mindenki megbántotta, kihasználta, megaláztat, nem vállal, nem tud semmiért felelősséget vállalni, allóplasztikus viselkedésük van, hiszen felnőtt testben egy maximum 8-9 éves gyermek érzelmi szintjén vannak megrekedve. Minden kapcsolata egy patológiás, kezeletlen patológiás narcisztikusnak háborús övezet. Ez a narratívai talán segíthet felismerni a narcisztikus kapcsolatok jellemzőit, valamint a környezetünkben élőknek is betekintést nyújthat abba, hogy milyen is valójában egy ilyen kapcsolat, sokan ugyanis nem tudják ezt szavakba önteni, akkor meg kell nekik mutatni ezt a videót, hogy hogyan is néz ki. Ennyit mára, én köszönöm a figyelmet, ha informatívnak találtad, akkor nyomj egy lájkot, csatornámra nagyon sok videó van már feltöltve, több mint 350, lehet valamelyik kérdésedre megtalad a választ. Nézz szét!